Meg anya is benne van még. Igen, mindig. Én nem akarok benne lenni. Jó, akkor innen. Meg ezt nem tudom, nem kéne elrendezni itt a pultot? Na hát, sziasztok! Sziasztok! Itt vagyunk egy újabb Matyi gombos felvételben, és ebben anyának és Oszinak fogok főzni egy vacsorát, és ez három dologból fog állni. Előétel, főétel és desszert. És azért most elmagyarázok egy olyan dolgot, amit nem magyarázzatok el senkinek. De tényleg. Az nem más, mint a extra csípős kolbász. Szerintem nem fogják azt választani. Ez egy kamu ötcsillagos étterem. Igen, ez tényleg kamu. Kamu. Igen, ez kamu. Úgyhogy nem tudom, hogy megkapom ezt az ötcsillagot. Hát majd a videó végére ez ki fog terülni. Úgyhogy vágjunk is bele! Az előétel nem más, mint tökéletes leves, vagy a semmi. Főétel. Először is. Sandwich Pro 2000. Extra, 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 extra csípős kolbász. Vagy az eszett bundás kenyér. És a desszert, amihez, hát, azon fogok, a legtöbbet fogok azon így killódni. Na, a desszert az nem más, mint a kókuszgolyó, vagy a nem kókuszgolyó. Nem tudom, hogy ízleni fog nekik, de remélem, hogy igen. Uszi, nem tudom, hogy mennyire fogja bírni, bár szerintem, hogy a bundás kenyeret, vagy a Sandwich Pro 9000-et fogja választani. Yeah. Egy. Uh-huh. Nos, akkor elvesít kell készíteni. Kell hozzá ez a hagyma, amit ma vettünk a boltba, egy profi kés és egy profi szakács. Akkor kezdjük is el vágni, és hát a többikre nem tudom, mi lenne a majd a válasz, de már majd megnézzük, hogy milyen lesz, és hát kész is. Nos, miután felvágtuk a hagymát, akkor ezt a vajat most szépen berakjuk ide, és ezt meg fogjuk olvasztani, és utána, miután, amikor ezt olvasztjuk, közben berakjuk a hagymát is. Bekapcsoljuk a serpenyőt, és állítsuk, mondjuk hatosan. Hát hatos is jó. Nincs, hogyha megy. Megy. Nos, miközben fő a leves, addig csinálom a következő dolgokat. Ez egy bundás kenyér lesz majd, amikor a követ, majd, hát tudjátok melyik bundás kenyér, most nem mondom ki. És hát akkor törjük is meg. Ilyen úgy néz. Hoppá, héjjel belement. Az. Jobb, hogyha kivesszük, mert az nem finom. Igen, négy kenyér fog azért kelleni, de már én is fogok egyet enni, mert azért én nem vacsoráztam, úgyhogy én is fogok ugye enni, úgyhogy igen, öntsük bele, úgy, szépen, és ezt, ha ezt kiszedjük, ezt is. Akkor ezt átöthetjük, és ebből még csinálok egy olyan, még négyet. Na, hát akkor... Nos, na, először is felverjük, aztán még a kenyereket beáztatjuk, és hát akkor majd kész is lesz. Azaz, nagyon megvárjuk, hogy minél finomabb legyen. Jó. Még egy picit. Á, így már jó lesz. Na, és ez jó, akkor most a bundás kenyeret szépen berakjuk. És közben amúgy igazából a levesbe beraktunk akkor egy kubi pürét, amit Peti csinált. Jó, akkor jöhet a többi. Amúgy azért használtam két tálat, mert anya mindig azt mondja, hogy mindig egy tálval öntjük, amikor feltoljuk a tojást, akkor kiöntjük, és hát észreveszünk-e, hogy lesz-e ott
helyen, és akkor ezt kivesszük, és akkor utána eltöntjük, utána jön a következő, és következő. Várjuk, hogy lecsepögjön. Oké, várjunk egy picit, szépen. És akkor most. Rakjuk. És hát még egy eltér, mondjuk. Szokácskodni nem olyan könnyű. Aki ezt állandóan csinálja, hát ő tudja. És hogy miért? Hát ezért! És hogy azt hittétek, hogy ez még ennyi? Jaj, elsőtt egy. Mindegy, legalább finom lesz. Ez már eléggé meg van csinálva. Még jobban is meg fogom csinálni, úgyhogy... Na, goodbye! Na, ahhoz, hogy összetudjuk szóljuk a levest, a világ legfantasztikóbb... Durmix. Na, nyomjad. Látjátok, ennyi? 3 másodperc, vagy akár 2, vagy 1. Gyors turmix kép. No, gyors turmix kép. Most a kedves vendégek fognak választani italt is, és az, hát az előételt. Na, akkor ki mit kér? Nagyon finom leves, vagy a semmi? Oszi? Leves! Anya? Semmi. Egy ilyenbe. Úgyhogy megy. Remélem, hogy ízleni fog. Én a sillacsokat. Ez még kinyázott bele. Kaszikonnal! Bizony. Remélem, hogy ízleni fog. Kóstold meg! Oh, mennyei! Kóstold meg, most már jó íze van. Leszállás. Megérkeztünk. Ó, finom? Lány, hazajöttünk végre, annyira köszönjük. Ugyan, semmi sem hölgyem. Szívesen tettem, én vagyok önökért. Nem finom, Oszi? Ilyen? Oké, akkor ízlik. Akkor lehet, akkor edd meg. Örülök, hogy ízlik. Anyának, ahogy tálaljuk fel a semmit. Ide, ezt egy kicsi kanál kell. Ide rakjuk a semmit. Jó, ezt ide rakjuk. És hát itt van anyának a semmi. Köszönöm. Ez nagyon finom lesz. Megkóstolom. Mennyi? Akkor várjunk, míg a kedves vendégek választanak italt, anya. Vizet kérek szépen. Oszi? Víz... Világvizet kérek. Oh. Itt jönnek a vizek. Ez itt az Oszié, mert ő műanyag pohárból iszik. Ez itt az anyáé. Úgy mi, majd megtörlöm magamat. Nem baj. Köszönöm, drágám. Szívesen, és hát akkor várjunk is, amíg... És megkóstolom, hogy milyen lett, hát be kell vallanom, nagyon finom.
biztos jó szomjas voltál. Kell, hogy valaki törődjön le. Nyami. Még mielőtt feltálalnánk a főételeket, meg kell csinálni a szendvicsból 2000-et, ami nagyon finom lesz. Hát ez itt van! Wow! El nagyon sok minden kell azért, hogy mennyei legyen. Úgyhogy, na gyerünk! Most csináljuk a kókuszgolyót. És most az egészet összerázzuk. És kész! És a rumaruma. Azaz a rumaruma. Anya jobban tudja mondani. Kakópor. Anya! Jól össze kell gyúrni, hogy finom legyen. Igen, pontosan. És elkészült. Mindenkinek. Köszi. Köszönöm. Nagyon finom. Egészséges, de. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a Matyi gombos videót, és hát köszönjük meg Petinek, hogy ezt az egészet felvette. Jaj, én nem akarok szerepelni, nem akarok. De, azért köszönöm neked, hogy felvetted az egészet. Ez nagy munka is még hát mindig rajtam van. Úgy volt, hogy nagyon ragadt a kókuszgolyó. És végül ez így lett, és hát Peti úgy mondta, hogy hát maradjon is így. Úgyhogy, és mosom, úgyhogy megyünk aludni, mert hát nagyon késő van, úgyhogy... Akkor le is mosom!